Miért? Több is van? 3 van összesen, Riley. Az egyik New Yorkban, egy másik a Luxemburg kertben. De csak az egyik tartotta a Ladynek. Hihetetlen, hogy miket ki nem találsz. Örülök, hogy élvezed. Labulé valahol itt hagyott egy jelet. Közelíts a fákjára. Oda megyek. Kicsit közelebb. Nem olyan Nem könnyű, én, mint hidd gondolod. el. Tudom miért. Excusez-moi, monsieur. On peut vous parler un instant? Elnézést, uraim, segíthetek? Amerikai. Persze, hogy nem érdekli, hogy zavarja mások kellemes reggelét a zúgással. Hé, tudják, hogy az alkotmányunkra mekkora befolyással volt az önök Montesquieu-je? Ismeri Montesquieu? Meg vagy.